Sziasztok, Zoli vagyok a GameMonstertől. Ma arról lesz szó, hogy mit kell akkor csinálni, hogyha PAK fájlon belül nem a .locres fájlokban van a játéknak a szövege, hanem ilyen UXP fájlokban. Van a játékban 3 darab képem, az első a menü, második az a játékon belül egy párbeszéd, harmadik pedig ilyen átvezető videók. Először is ugye szükségünk van, ahova telepítve van a játék. Ugye mindig úgy van egy engine mappa, és akkor van egy hasonló nevű, mint a játéknak a neve, Content Packs, ugye erre van szükségünk, ha ide kattintatok egyszer, Ctrl-C, akkor így ki tudjátok másolni, bemegyünk az F modellbe, Select, és akkor itt a legalsó sor, kitöröljük, jó, most újraindul. Mielőtt még bármit csinálok, hogy honnan lehet a programokat beszerezni, ugye van a GameMonsternek egy Discord oldala, azon belül oktatás és Unreal, most szükségünk lesz ugye a 2-esre ez a pak létrehozóra, és a 7-esre ez a sok Locres vagy UXP fordításhoz, ez az egyik, a másik pedig feljöttök a GameMonsternek a weboldalára, közösség, fórum, fordítás programok, és akkor innen a Unity-ből szükségetek lesz a textúrra, és az Unreal-ból pedig az F modellre. Ezekre lesz szükség, és be kell lenni jelentkezve, hogy elérjétek ezeket. Jó, akkor vissza az F modellbe, ugye megnyitottuk a játékot, content, és akkor általában itt szokott lenni be a localization-ben. Ezt ugye simán kiexportáljuk, de annyit elárulok, hogy ugye nem ebben lesz a szöveg, mert nyilván ezért készül a videó. Visszamegyünk ideig a contentig. Akkor nézzük meg logikusan, hogy mibe lehet. Tehát az animációkban ott biztos nem lehet. A cutscene-be lehetne, de most nincsen. Akkor itt van ez a Dialogs, tehát ez azért elég árulkodó név. Ezt majd ki kell exportálni. Akkor ide kattintok a Dialogsra, csak simán a külső mappára, és akkor minden, ami benne van, az kiexportálja erre az UAssets-re, és akkor szépen kiexportált minden. És amire még nekünk szükségünk van, ugye az elején mutattam, hogy vannak átvezető videók, tehát van ez a Movie Assets, nekünk ezekre lesz még szükség. Tehát simán a felső mappára kattintok, és akkor itt van, hogy Export és UAssets. Jó? Tehát most mindent kiexportáltunk, amire szükségünk lehet, ide szépen rákattintok. Hogyha kicsit beljebb lépegetünk, akkor látjuk, hogy tök jól egy mappába szépen kigyűjtötte, amiket kiszedtünk. Visszalépünk az exportig. Ezt kivágjuk, ugye ezt a mappát. Kivágás. Én a D meghajtóra szoktam létrehozni egy nevű mappát. Ezen belül létre kell hozni egy új mappát. És ebbe kell belerakni azt, amit most előbb a F modellel kiexportáltunk. Hogy belerakta. Akkor az F modellt már bezárhatjuk, mert arra nem lesz szükség. És akkor nyissuk meg a Total Commander-t, tehát most ezen a harmadik fülön vagyok, itt van az egy nevű mappa, ezen belül az új mappa, és akkor ugye itt van ez a 3, amit kiexportáltunk. Nézzük meg, mi van a localization-ben. Ugye itt van ez a locres file, ide húzok mellé egy ilyen Unreal 4 Localization tool-t. Mutatom inkább így, hogy így nektek szerintem könnyebb figyelni. Ezt ráhúzom, mindjárt megnyitja. És akkor látjuk, hogy van ez a 8 sor, de ez látjuk, hogy ez nem a játéknak a szövege, ezek ilyen teljesen más szövegek, szóval erre nekünk nem lesz szükség. Tehát a localization-ben most nincsen szöveg. Azt kitörlöm. Annyit, még azt nem tudom, hogy korábbi videókban mondtam el, de hogyha így megnyitok egy képet a játék szövegéből, és már kiexportáltátok a játékot, akkor nekünk ezek hiába a benne lévő szövegek, azok így értelmezhetetlenek. Megnyitjuk Notepaddel, tehát ezzel így mi nem tudunk mit kezdeni. Ugye ez kellett volna.
ezzel nem tudunk mit kezdeni, mert úgy nehéz, tehát nekünk ez így nem annyira átlátható ez a szöveg, de a Total Commanderben lehet benne keresni, tehát ide szépen visszalépek, és akkor keressük meg mondjuk ezt a Skin Selection. Jó, és akkor itt van. És akkor ebben van ez a... így rámutat erre a fájra, és akkor látjuk, hogy ebben van a játéknak a szövege. Ez nagyon jó, és azért szedtük ezeket a movie assetseket, mert ezek máshol vannak, ezek a átvezető videók. Tehát, hogyha most erre rákattintok, akkor movie assetsre fog mutatni. Vagyis ha erre rákeresek, annyit kell, hogy ennek a négynek be kell lennie pipálva, és itt ez az alul kell keresni. Jó, és akkor ott mutatja, hogy content per movie assets, és azon belül vannak a szövegek. A kettőnek kicsit más a formátuma, mert itt a Dialogsban úgy van, hogy minden egyes mappában az összes nyelv fel van sorolva, itt pedig a movie assetsnél pedig úgy csinálja, hogyha név szerint sorba rakom, hogy ugye külön vannak szépen szedve a nyelvek, tehát máshogy kell majd őket fordítani. Tehát kitörlöm azt, ami nem angol, meg még mondjuk a második mappából. De ugye a többi nyelvet ezt nem kell lefordítani. Tehát most az első kettőben, a nullában és az egyben, mappában csak az angol van benne. A dialogban meg ugye az összesre szükségünk van. Jó? Akkor először kezdjük a dialóggal. Ugye itt én a G meghajtóra raktam ezt a 7 Locres 7 sok Locres vagy UXP fordításhoz. A Files nevű mappán belőle be kell másolni a Dialogs mappát. A Dialogs mappa az ugye a D per 1 új mappa, és akkor itt van ez, amit kiexportáltunk az F modellel. Jó, akkor vissza ide. Most megnyitom ezt, hogy nektek jobban átlátható legyen. Tehát ez a 7 sok Locres mappa, és ezen belül van a játéknak a Dialogs mappája. Na, és mi történik, ha most rákattintok az exportra? Tehát rákattintok, futtatás, létrejön a text.txt, nagyon jó, csak nekünk most a problémánk az az, hogy ugye ebben most több nyelv van, tehát mindig van egy szó, és ezt az összes nyelven leírja. Ezzel az a baj, hogy nekünk csak az angol kéne, és ahhoz kéne valami ID. Ezt úgy tudjuk megoldani, hogy az export.batot megnyitjuk Notepaddel, és a végéről ezt az NN-et, ezt letöröljük, Ctrl-Save, és ugyanezt megcsináljuk az importtal is. A végéről az NN-t letöröljük, Ctrl-Save. Ez azt csinálja, hogy alapjáraton nekünk, ha csak egy nyelv van benne, akkor jó, hogyha úgy nyerjük ki a szöveget, hogy nincsenek előtte azok a kis ID-k. De most, ugye mivel több nyelv van, kell valamilyen rendszer, ami szerint kigyűjtjük a játéknak a szövegeit, és ezért töröltük le ezeket a perenneket. -nn-neket. Futtatás, nézzük meg az eredményt, és itt ez már nagyon jó, mert itt mutatja, hogy először van mindig a francia, angol, spanyol, német, olasz, és ezt itt kimásolom, Ctrl F, és lépegetek, akkor mindig az angol mondathoz ugrik. Jó? Tehát ez így tök jó nekünk. Most lesz szükségünk a textúrra, tehát ezt a textet ezt kivágom, Ctrl X, kimegyek az asztalra a textúrhoz. Ha még ti nem használtatok soha textúrt, mert Unreal-t csináltatok, csak akkor nézzétek meg a textúr javított videót. A Files-hoz berakom a text, amit előbb kiszedtem, ebben vannak ugye a mondatok. Ki kell másolnom ezt, Ctrl-C, ugye ez erre fog keresni, és ide jövök, hogy Tools és Script List. Az első sorban mindig kell a kinyerési minta, a második pedig az, hogy ami lezárja azt a sort. Most a sort nem idézőjel zárja le, hanem ilyen per ennek. Ezért kitörlöm ezt az idézőjelet, és ide írom azt, hogy per n.
Tehát mindig az angol mondat kell, és az egyenlőségjel utáni szöveg, és a sor vége, az pedig peren, Ctrl-C, mindent bezárhatok, export, visszalépek, itt van a textúrnak a mappája, extract, itt kinyerés, futtatás, és akkor nézzük meg a mappában, ebben már csak az angol mondatok vannak szépen, és ezt már le tudjuk fordítani mondjuk Google-el, de persze ti Gemini-vel fordítsátok, csak most a videó kedvéért. Ami az extractban lévő text.txt, azt másoljátok át a translate.txt, a translate mappába, tehát az extractban lévő kiszedett angol mondatokat átmásom a translate-be, és a translate-et kell lefordítani. Jó, fordítás. Szépen mind magyar lett. Ctrl-A, Ctrl-C, és akkor meg kell nézni a végén hány sor van. Jó? A 97 az üres, nyomok egy Entert, Ctrl-Save, és akkor már csak a vissza csomagolra kell kattintani. Lefutott, és elvileg most az összes angol helyén magyarnak kell lennie. Tehát beletekerek egy kicsit, keresek egy angolt, itt vannak csomó angol egymás után például, és akkor itt ezek szépen magyarok. Jó, most ezt a text.txt-t, ezt kivágom, megnyitom újra a Total Commander-t, jó, vagy megnyitom inkább mappában, mert akkor nektek könnyebb látni, és ide, tehát volt előbb ez a G meghajtó, az a shock lesz, itt exportáltuk ki a text.txt-t, azt a text toolban kinyertük a szöveget, lefordítottuk, visszaraktuk, és most visszarakom ezt a text.txt-t, és rákattintok a 2 importra. Arra figyeljetek, hogy innen is a végéről letöröltük azt a -n-t. Szóval le kell lennie most is törölve. Jó? Import, futtatás. Nagyon jó. És amúgy, hogyha most belelépünk, akkor látjuk, hogy felülírta őket, ugye látjuk az óra alapján. Jó? Akkor ezzel most amúgy kész vagyunk. Van az a D meghajtó egy mappa, azon belül új mappa, és van a Pumpkin Jack és Content. Ugye ez az, amiket az F-modellel kiexportáltunk, és most oda visszarakjuk ezeket. Ezt így szépen visszarakom, és akkor felülírja. Jó, megtörtént. Azért lecsekkolom. Jó, felülírta. Akkor a G meghajtó soklokrasz per Files-ból, onnan kitörlöm már ezt a dialogot, mert erre nincs szükség, mert ezt már lefordítottuk. És most megyünk erre a Movie Assets-re. Most alapjáraton ezt a Movie Assets-et kéne ide bemásolni, de ugye most nem törölgettük ki az összes nyelvet mindenhonnan, így csak az első 2-t fogom meg, de most csak a példakedvéért most meg tudom ezzel is mutatni. A textet is kitörnöm. És most megint ugyanazt csináljuk, tehát ide nyomunk, hogy export, és ebben az a jó, hogy ebben most csak egy nyelv van, tehát hogyha mikor kiexportáljuk, akkor ebben mindegyik mondat csak angol. Ugyanúgy megyünk megint a text toolhoz, vagy igen, text toolhoz, az asztalon, mindenhonnan ki kell törölgetni, ugye, amiket előfordítottunk, tehát arra most nincs szükség. A Files-hoz bemásolom megint a text.txt-t, ebbe ugye csak angol mondatok vannak, és emiatt a kinyerési minta is lehet amúgy rövidebb, tehát nekünk csak ez kell most. Ctrl-C. Kivásoltam egy, ami mindegyik sorban van. Igen. És akkor Tools, Script List, és akkor az első sort csak átírni, mert ugye megint nem idézőjelre végződik, hanem csak simán perenre a mondat, a sorok. Elmentettem, visszalépek, kinyerés, futtatás, jó, szépen kinyerte, azért nézzük meg, csak angol mondatok, szépen tisztán, ezt megfogom, Ctrl-C, és ami kinyert nevű mappából át kell rakni a Translate nevű mappába. Megint nyitok egy Google-t, ide behúzom, lefordítom szépen, nagyon jó,
Ctrl-A, Ctrl-C, Ctrl-A, meg kell nézni hány sor van. A 85 az üres. Ctrl-C. Jó? És akkor most megint visszarakjuk a helyére. Úgy. File, text. És akkor itt vannak szépen az angolok helyén ezek a mondatok. Ezt kimásolom, Ctrl-C. Bejövök a G meghajtó Shoklockress nevű mappába. Ugye itt lenne ez a TXT, amit előbb kivágtunk. Ide most visszarakom, és rányomok az importra, és akkor szépen belerakja ebbe a két mappába az ilyen átvezető videókban a szövegeket felülírja. Import, futtatás, és akkor lefut. Jó. A dátumot azért nézzük meg. Jó, felülírta. Most nyitom ma a Total Commandert megint. Jó, ugye ez az egy új mappa, Pumping Jack és a Content, tehát ez amit az F modellel kinyertünk, és beraktuk abba a mappába, és ugye itt a Movie Assets-en belül ezt az első kettőt raktuk be ide, tehát most ezeket kell szépen visszamásolni. Így behúzom, és akkor felülírja. Úgy. És akkor felülírta. Igazából már kész vagyunk, tehát most már csak ugye azt kell csinálni, amit általában csinálunk, tehát van a játéknak a mappája, ezen belül ugye a játéknak a neve mappája, Content Packs, és akkor itt van a pack file, erre kétszer rákattintok, Ctrl-C, és bejövök ugye a D meghajtó 1 nevű mappába, mutatom így, D meghajtó 1 nevű mappába, és ezt a mappa nevet kell átírnom ugye a pack file-nak a nevére, -pack, és aláhúzás hú. No? És akkor ebben a mappában még ugye bele kell rakni ezt a kettest, ez a pack létrehozó, ezeket Ctrl-A, behúzom szépen, és akkor megyünk megint vissza a mappára. Már csak mindjárt kész vagyunk, tehát ilyeneket már ugye csináltunk. Ezt a nevű mappát, ezt ráhúzom erre a without-ra, úgy, futtatás. Jó, most azért van ennyire sok fáj, mert egy csomó mindent nem töröltünk ki, ami nem kellett volna. És ezt be kell rakni, ugye, ahol a játéknak van a pack fájla, amellé, mert ugye ez egy ilyen patch hozzá. Jó, és akkor nézzük meg a játékban, akkor ez most hogy jelenik meg. Elvileg levettem a hangerőt, és akkor ugye a menünek, meg a játékon belüli szövegnek is magyarnak kell lennie, meg néhány átvezetőnek, de most átvezetőt nem fogunk keresni, de szöveget ezt tudok mutatni. Jó, szépen magyar. Jó, nyilván Google-ös magyar, tehát ez a skin kiválasztás, ez ugye bőr kiválasztás lett. Nyomok egy folytatást. Itt lemegy egy nagyon pici videó, és akkor utána lesz egy játékbeli ilyen párbeszéd. Jó? És akkor itt fog mondani valamit. És ott szépen magyar már a párbeszéd is. Ennyit szerettem volna. Sziasztok!